Nagyon nagy szeretettel köszöntünk ma is mindenkit itt a Lap Timingban, amikor is a Volkswagen csoport szerelmesei örülhetnek, hiszen lesz velünk Seat is és Volkswagen is, mindkettő a sportosabb változatból, tehát nem egy-kettő szívó ideges, úgyhogy most már nem menjetek sehol, már is kezdünk. Hirdess nálunk! Légy te is a Lap Timing YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Méghozzá egy Seattal kezdünk, kedves János, szép fekete, és ez még a gömbölyű világból való, nem merem kimondani, hogy ez mikori a kocsi, meg kiderülni, milyen rohadt öregek vagyunk, mert ezek már friss tesztautók voltak akkor, amikor mi már őszültünk. Mit kell róla tudni? Én még nem őszültem akkor. Ő múlt héten kezdett el őszülni, tudod, ő az a fiú. Nem. Szóval mit kell róla tudni? Nem, hát 11-es a kocsi, tehát 14 éve még nem őszültem. Nem, egyébként vannak akkor, tehát majdnem akkor kezdtük a Lap Timingot, nem? 12-ben. 12-ben. Igen. Akkor még fiatalak voltunk. Mert én a srácnak pont azt meséltem, ugye, hogy nekem inkább ez a modell onnan van meg, hogy ugye A kupás versenyautó. a Zoli ugye ezelőttivel kezdett versenyezni, és utána lett ebből a Lett a szuperkupa. Igen. És azzal ugye mentem is. Mentél szuperkupával? Hát a versenyen nem. Ja, azért. Autóztattál vele, vagy valami nagyon volt? vicces volt. Kimentem Csabiékhoz valamiért, és ugye a Zoli tudta, hogy én már akkor nekik a BMW-vel autóztam, és ilyen, hát hogy mondjam, a gentleman drivereknek volt ilyen autózás, egy csomó ember kipróbálhatta, viszont Zolinak jöttek vendégek, és akkor jövök elfele, meglátott, letámadott a padokba hátul, gyere már, vendégeket kéne autóztatni, hogy nem merte senkire rábízni, gyere már! És konkrétan így farmerben, meg rajtam volt a bőrcseki, betuszkoltak a kocsiba, a Zolinak valamelyik bukósisakát a felénbe nyomták, ami hát alig jött rám, és akkor a Moneri Gyusziszaki nézett, hogy ez most komoly, és akkor beültették mellem ezért, hogy akkor azt hiszem Csalacit vittem, meg ilyen nagyobb embereket. És jó volt a kupás autó? Nagyon jó volt. És mit kell erről tudnunk, mert látványra sem széria. Igen, hát ugye ez egy Cupra, olyan színpont széria, csak igazából 2 centi ültetés van benne, amúgy egyébként futóművek széria, motorhozni voltak, hosszasan tudnám sorolni, hogy mit. Igazából ugye ez a 2 liter turbo 265 ló volt, és akkor még a Dampite előtt mérték le, akkor 321, és akkor azóta még egy ilyen 10-15-öt értett el. Tehát, hogy most ezt szokott hozni, hogy visszajöttek, és mindig megmondják, hogy 400. 330 és 340 között lehet most valahol. Ugye megint csak a nagy hátrány, hogy ezekhez nem volt még szériában, a későbbiekben volt, ahol lehetett spert választani, ebben még nem volt, és ugye ez egy Versenyautóban volt szerintem. Igen, abban muszáj volt, az ugye marha erős volt. Az akkor is 300 lóerő körül. Igen. És az ugye a DSG-s volt. Igen. Tehát, hogy az azért más. És sikeresek is voltak a magyar fiúk még a szuperkupában is. Hát nagyon erős köridőket mentek. Tehát, igen, hogy, igen, hát ugye onnan kezdtem. Mihály Norbi, Weber Gabi, Kis Norbi, azért elég komoly. Urak, ne húzzuk az időt, játszátok le, és aztán csapjuk neki. János? Megyek éve. Mehetsz. Ennek az autónak igazán szép története van, ugyanis a jelenlegi tulaj 6 éve egyszer már megvette, majd fél évre rá eladta. 5 év után azonban nem bírt magával, és ezt az autót kénytelen volt visszavásárolni. Mondjuk nem csoda, hiszen a srác gyerekkora óta szerette a Seat sportos modelljeit. Ez az autó egy 2010-es második generációs Leon Cupra R 2 literes motorral, ami akkor 265 lóerős volt, de egy kisebb tuningnak hála most már ez inkább 321 és 477 Nm-es nyomatékot is tud. Manuális 6 fokozatú váltója van, hiszen ebben a Cuprában még nem volt elérhető a DSG. Az első kerekeket hajtja, de nincs benne sperdifi, ami ilyen teljesítményél bizony jól jönne. A futóműben mindössze egy 2 cm-es ültetés van, de ennek a modellnek már szériában is elég jó futóműve volt. Valamint azt is ki lehet szúrni, hogy a megjelenése sem gyári, hiszen kapott némi aerotuningot. Nem tudjuk, mit várhatunk a Nexen gumiabroncsoktól, de az biztos, hogy a fiúk lelkesen várták, hogy mehessenek egy újabb legendás Cuprával. Ugye ez a modell onnan is híres lett itthon, hogy ez volt az alapja a magyar Seat Leon szuperkupának, amiből egyébként Európa-bajnokság is volt, ahol Mihály Norbi és Weber Gabi szerzett egy-egy bajnoki címet. De egyébként ugye ezzel a kasznival lett a Norbi Európa bajnok, meg a Gabi is Európa bajnok.
Mondom, hogy sikeresek voltak. Vagy Európa Kupa győztes, bocsánat, Igen, így helyes. Super Kópa volt. Kiindulva Igen. abból, hogy ez egy spanyol márka, és spanyolul hívták a bajnokságot. Igen. Akkor még a Seatnak komoly motorsport részlege volt. Micsoda kitelepülések. Meg. Hát ugye ezek arról híresek, még jártam is a gyárba, hogy ezeket kézzel rakták össze a kuprákat a Seat Sportnál külön. Meg itt még a Cupra nem azt jelentette, hogy Mondjuk, vehetsz mondjuk a villanyautót. versenyautóra az tényleg jellemző volt, mert utána a mi szerelőink is még kézzel rakták össze. Jó, hát. Dolgozni? Igen, Jó, de megjött hát egy az ilyen utcaiak szerintem sokkal jobbak voltak. autónak nagyon. látszó tárgy. Jaj. Előrefele menjen, Jani bátya. Jó. Nagy gáz rükverc. Az egy elszpét kikapcsolok. Hát az mondjuk nem baj. Nem mondtuk el a nézőknek, hogy Nexen Enfira Sport. Igen. Ilyennel még Típusú. nem mentünk. Nexen gumival? Nem nagyon. Nem, szerintem. Ezt se gondoltam volna, hogy létezik még olyan gumi, amivel nem mentünk. Ó, hát mi múltkor a Royal Mile, Royal Black Az valami olyan. pedig tudta a dolgát, Az. és meg is hozta az eredményt a Royal Mile. Azóta azt keresem. Van-e a méretembe? XS-es van belőle? Ne, te ne. Nyughassál szél, nyughassál. Nem olyan rossz az. Igen. Cserébe a kanyargós részen nagyon. Egyenesbe is meglendül. És János egy újabb lehúzott ablakos kört teljesít. Könyök János. Ugye, nem annyira tolja az elejét a Nexen, azért az jó hír. És ahhoz képest, hogy nincs sper, 100, és nem volt aláforgolódós nem. kigyorsítás. Nem. Egész Igen, ígéretes. abszolút. Majdnem középről ki tudod gyorsítani. Tippelni sem merek egyébként. Jó. Első kör 50,618. Annál sokkal jobban nézett ki. 1 perc Igen. 35,652. Mondjuk ez így nem tűnik olyan rossznak. Ugye volt egy ilyen Leon ST Cupra, ami agyon volt tuningolva. Volt a kombi, Az is nagyon jó ment. az is nagyon jó ment. És ez az 400 ló körül volt. Igen, aztán van még egy ST tuningunk 49.1-be, és aztán 50,6, 50,6, minden 50,6-ot tud. Milyen kedves cicergés van. Azért összességében én azért 50-en belüli időt várnék tőle, főleg, hogy tudjuk, hogy ő is azért Igen. alapvetően majd mehetsz is, hogyha akarsz. Alapvetően megyek is. Jó. Milyen tücsköket gyűjtöttél be? Ja, próbáltam teljesen inaktiválni, mert néha letilt és akkor elkezd lassulni. Konkrétan. Nem megy. Aha. És konkrétan lassul, ha bele... De nem akar, csak az ASR-t kikapcsol, vagy a traction control ilyen full kikapcsolt állapotot nem akar. Jó. Egy külön 50,618, az a baj, hogy van másik ST Cupra 5621-be, de sajnos van egy 1.4 TSI is 5621-be, az agyon tuningolt kombik meg mindenek viszont előtte 48 meg 49. Én azért 50-en belüli időt
prognosztizáltam volna, és úgy is nézett ki, tehát amikor mondták, hogy 50-es idő, az nekem egy picit olyan fura volt. Nagy listában 225-ös Megane RS, Mazda 3 MPS tuning, meg Prelude, meg Chimera, és ott van picivel két körön a 325-ös T BMW előtt, ami pár hete ment. Hát több apró probléma van. Mondjad, figyelek. Az egyik, ugye ez a gumi az nem annyira acélos, Aha. de szerintem az annyira nem is lenne baj. Viszont a ESP-t se sikerült teljesen kikapcsolni, hanem csak ez a traction control rész. Ezért és ott főleg hátul kanyaroz gyorsan, egy idő után ő úgy dönt, hogy innen aztán semmi, tehát ha visszalépsz a gázra, és akkor rálépsz a gázra, és elkezd lassulni. Oh. És akkor vár, majd egyszer csak elkezd gyorsulni. Úgyhogy a beavatkozás az ilyen furcsa. És ugye természetesen az, hogy nincs sper, az is ugye kanyarban nem sokat segít. Tehát ahhoz képest meg erős a motor. Tehát Pedig ahogy kigyorsítottál, sper nélkül nem láttam kék füstöt, meg nem hallottam forgást. Pont azt mondtam. Így értem hozzá a gázpedálhoz. Én meg pont azt mondtam, hogy egész jól jön ki ahhoz képest, hogy nincsen sper. Nagyon kíméletesen bántam a gázpedállal, hogy ne füstöljön a gumi. Aha. Tök furcsa a sikánon is, hogy olyan nagyon darabosan jön át. Tehát lehet az ültetés, vagy minden miatt ilyen rendesen ilyen dob egyet. Érdekes, mert mondom, én ennél picit jobbra számítottam egész őszintén szólva. Az biztos, hogy motorikusan 300 lóerő fölött van. Aha. Hát most belementem az első kerékhajtásba, de hát ott sem nézünk ki jól, mert még mondjuk egy 156-os kombi 2.4 GTD is megveri. Meg emlékszel arra finoman nagyon tuningolt 1 literes Fiestára? Az is gyorsabb 2.10-del, de egy DS3 Racing Lube Edition is. Tehát azért 50,600-nál jobbat kell tudnia. Vagy akkor lehet, hogy kell rá egy jobb gumi. Most így. Ha Csabi valahogy ki tudja küszöbölni, hogy ne lassuljon, mikor izész, akkor lehet, hogy azért ez... 1,15-ös az oldalgyorsulásod, ugye az nem túl erős. Igen. Az mutatja, hogy nem tudsz támaszkodni, és 120 a maximális sebesség. Mondom, egyenesben jó, meg amikor nem veszi el így a parasot, azért próbáltam neki, hogy hogyan lehet neki kapcsolni, de csak ugyanazt az állást tudom elérni. Mondom, ha ő ott spórolós és átgurulja, lehet, hogy sokkal hatékonyabb. Aha. Hát kíváncsi vagyok. Mondom, az nagyon furcsa, hogy nyomod a gázt és lassul, konkrétan, mint a fékeznél. Hú, de lecsúszott. Hát ott most is. Gumi lesz itt a szűk keresztmetszet. Most adja rá a gázt. Igen. Tehát odáig ő nem fékez, Igen. és mégis a kocsi lassul. Aha. Az átmenet is 98-99, tehát hogy... Valami az elektronika így beletér, te rosszul. Aha. Hát meg az a rohadt sper, az nagyon kell. De figyelj, ha fékezi az elektronika, tök mindegy, milyen spered van. Mondjuk igen. Hogy ebben van egy ilyen elektronikus sper megoldás, lehet, hogy az ilyen hülye. Aha. Hát most is. Olyan most? igazi felpörgés nem hallok, csak igen, csak később Odáig adja rá a parazsat. lassul, és Igen. utána meg... Igen. Kör 50,780, összidő 1 perc 36,331. Egy ilyen csavarkát találtam az út közepén. Ja? Azt mondjuk nem baj. Nem tudom, ez miből jött. És eddig nem volt ott? Hát határeset. meg a vízhőfok is nagyon fölment. Az neked is magas volt? Nem. Nem? Pedig ez egész friss. Igen, ezt érdemes lenne megnézni majd. Akkor majd, ha Majd kiállt. belenézünk, jó? Az olyan, mint egy futóműcsavar, nem? Tessék? Olyan, mint egy futóműcsavar, nem? Igen. Nem tudom. Vagy ilyen tartóbaknak a csavarja. Igen, Érdekes. valami. Igen? Jó. 1,5 tizedet kaptál a körön. Csak, pedig éppen, hogy körbegurultam valahogy. Tényleg? Aha. Mert nekem egyébként jó körnek tűnt volna. Igen, nem tudom, én úgy már gáz sem mertem adni. Aha. Inkább csak úgy gurulgattam. De az értékek miatt, vagy? Aha, mert úgy idegesített, hogy olyan nagyon magasnak tűnik. Aha.
nem csodálom. Hát akkor ez most egyelőre ennyi. Pici pihenő, és mindjárt a lóerő megmarad, csak átváltunk egy nagyobb méretre, meg full szériára elméletileg. Jön a Tiguan R. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makkorcipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni. De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszási listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Csabi, Igen. Tiguan R, ugye elméletileg az elmondás alapján ez nagyon hasonlít a többi R modellre, az a 320 lóerős verzió, igen. És széria. És széria teljesen. Azt mondta tulaj, hogy a széria kerekei, hankuk, ebben az elmúlt időszakban azért voltak időnként problémáink. Volt jobb, meg rosszabb. Volt jobb és rosszabb is. És azt mondja, hogy ráadásul az asszony autója, és hogy ez családinak egyébként egy elég jó sportos kis változat. És azért R-ből, ami eddig itt volt, bármelyik R az jól teljesített. Igen, én nagyon kíváncsi vagyok rá, mert ebbe a méretosztályba azért mentünk már egy-két ilyesmivel, de nagyon jól néz ki, hogy vajon mennyire sportos, állítólag teljesen ki lehet kapcsolni a menetstabilizátort is, úgyhogy kíváncsi vagyok ahhoz képest, mit tud majd. János, mit várunk tőle? Jó köridőt, meg hogy ezt a szokásos SUV időt azért alaposan jó, menni. Azt szerintem azért, hogyha 53-4-et mentek, akkor lehet alul kéne múlni. Hát én 50 alá azért be kéne férni. Szerintem be kell. Igen? Meglátjuk. Na, majd meglátjuk. Döntsél. Megyek én. Melegíthetsz. A Volkswagen R-es modelljei általában nagy sikert arattak a fiúk körében, legutóbb talán az Arteon R-rel mentek igazán meglepő időt, de egészen mostanáig volt egy nagy hiányzónk, a Tiguan R. Tudjuk, hogy SUV, nem feltétlenül idevaló, de az Arteon sem volt pályázós autó, mégis milyen jót ment. A Tiguan a Volkswagen egyik legrégibb SUV-je, már 3 generáció is létezik belőle, a másodiknál már megkülönböztettek sima Tiguant, illetve a hosszabb Tiguan Allspace-t. Az Arteonnal példálozás azért is jogos, mert ugyanaz a 2 literes 320 lóerős TFSI motor van ebben is, összkerékhajtással és 7 fokozatú dupla kuplungos váltóval. Az összkerékhajtás ráadásul nyomatékvektoros, tehát az oldalak között is tudja elvileg variálni, amire szüksége van, hiszen 420 Nm leadására képes. Természetesen a kinézete is minimálisan eltér a normál modellektől, illetve ebben jobban tartó kagylóülések vannak. Körülbelül 5 másodperc alatt képes felgyorsulni álló helyzetből 100 km/h-ra, és 250 lenne a vége, amire persze nekünk nem lesz szükségünk. De vajon mennyire okos a hajtása, és mennyire fogja a srácokat zavarni a magasabb súlypont, mire lesz képes a rengeteg SUV modellt felvonultató rangsorunkban? Ja, azt nem mondtuk, hogy apró kavics kipufogó van rajta. Igen, egyébként széria, csak igen. A kipufogója egy picit. Igen. Jó, hogy tudom, mert akkor úgy megyek meg. Ugye? Nem is neked közöltük ezt az információt, hanem a nézőknek, de nem számít. Race módba megyek. Race. Hát még jó, hogy racéba. És ha nyomba tartod, akkor ki lehet kapcsolni állítólag. És hol van? Ja, látod? Annyira menő egyébként, hogy azért még a Volkswagen gyárt ilyen R modellt kb. Mindenből. A családi autó, mi? Pukkog. Pufog. És azért 62. Azért az elég jó. Az baj. Az elég jó. Az elég jó, amikor 64-eket mentek az MS-ek, igen. Ezek az igazi sleeperek, amikor senki nem gondolja.
Egyébként hiába olyan magas építésű, tök stabil. Tök stabil és marha mérő tud kigyorsítani, és Igen, 106 azért ez nem rossz. nem bizony. Lehet, hogy meg lesz az 50 alatti idő mégiscsak. Az egész valószínű. Inkább azt mondanám, hogy fogunk csodálkozni. Jók a váltási idők is, oda-vissza. És talán most a hangukkal nincs akkora baj? Igen, azért mondom, hogy volt már az ilyen is, olyan is. Igen. Első kör 48,341. Fú, 48-3. Az igen. Igen. 32,003. Még nem teljesen akarja a rendszer a dolgát, de legalább már be van írva. Jó, és akkor bemegyek a Volkswagenbe. 48.3. Hát elmondom neked, hogy az van olyan Golfer, amit megver, és az Arteon R mögött van, meg GTI Club Sport 8,5 Golf mögött. Wow. Az eléggé az nagyon komoly. jó. Az nagyon jó. Scirocco R előtt. Igen. 48.3 Jánosom, ami még a Volkswagenen belül is nagyon jó eredmény, mert Golfert is, meg Scirocco-t is meg tud verni, és csak 7-es Golf tuningok vannak előtte, de a 8,5 GTI, mennyire Csabi? Golf Club Sportot is meg tudja fogni, meg összességében is azért a 48.3 az egy nagyon-nagyon jó idő, és megint csak izzadságmenteset láttam, plusz egy marha jó gyorsulást. Igen. Tök jó ereje van. Picit túl sokat csúszkáltam, főleg a második körben a láfordulás hátsó egyenesen széles lett. Aha. De érdekes, hogyha ott is, ha kicsit beleöblítesz, és utána lepadlózod, akkor elkezdi kicsit fordítani a hátulját, tehát még egész értelmesen ki lehet vele akkor is gyorsítani. Mondok szomorú eredményeket a szabadidőautó kategóriából. Nem egész 1/10-del van előtte Macambo GTS. Mögöttek Stelvio QV. Aztán van mögötte bőven 4/10-del Macan Turbo Performance. Utána van mögötte 5/10-re Touareg 4 liter biturbo, ráadásul ugye az egy tuningolt futóművet javított változat volt. X5M és testvérei. Jó, mondjuk azt tegyük, hogy szép lassan ez a pálya sokkal jobban tapad, mint még a legelső. Aha. Mert szerintem azért nincs az, hogy mindig elvízunk. Az van, hogy amihez még talán tudnám hasonlítani, az a Cupra Formentor, volt egy ilyen VZ5 uptuningos, az egyetlen olyan, ami a testvére is előtte van, az 47.7, ő meg ugye 48.3, tehát 6/10-re van attól. De Igen, de hát azért az jóval erősebb. az egy jóval erősebb, az egy szériában tuningolt Igen, autó. igen. Az összes többi, ami megveri, az valami csapásmérő. Azért ez egy nagyon jó idő. Nagyon, meg mondom, ahogy viselkedik is nagyon jó. Nagyon kellemes az ereje. Mondom, nekem ezt tetszett, hogy ha valahogy befordítod és lepadlózod, akkor egy kicsit a hátuljában még csúszik is, és közben gyorsítasz ki folyamatosan. Tehát egy csomószor még nem tudod kinyitni a kormányt, már váltani kéne. De durva. Úgyhogy én manuálba mentem, lehet, hogy sportba fog. Érdekes, hogy egy körön ugye megveri a Macan GTS-t, 2 körön meg már fél másodpercet kap tőle. Tehát az átmenet... Azt mondja, a Macannal még nem elég üzemmeleg gumikkal voltunk. Igen. Igen, itt most az átmenet az egy kicsit ilyen belöblítősnek kellett, hogy legyen, mert Azt látom egyébként, bocsánat, hogy szabadba vágtam, hogy nagyon sokszor a második körök nem olyan jók, meg az átmenettel sokszor öblítettek. Igen. Szerintem most olyan a pálya, hogy valószínűleg melegebb, tehát elsőre most jobban működik, de utána már elkezdi túlzásba esni, de vagy mi egy kicsit már túlfeszítjük. Nagyon jól kanyarodtam ki, és utána mondom, egy picit bele kellett. Amikor gyorsítasz, akkor nagyobb picit ortolós, tehát hogy nem annyira talál be, de ahogy ugye vagy egyensúly, tehát semmit nem csinálsz, vagy fékezel, akkor viszont nagyon befordítható. Azt képzeld el, hogy a rajt ezzel a 320 lóerővel, meg full széria gumival 62 volt, és ugye 64-ig gyorsultak, meg 63-ig az MS BMW. Tehát, hogy az nagyon is jól elmegy. Az nagyon szépen elmegy a semmiból. Ez most 55, mert most egy kicsit ilyen lassabban vette fel a sztorit. De a tiéd nagyon komoly rajt volt. Húzza a seggét, tehát de jó mozog. Mondom, szerintem csak nagyon kellemes.
tulaj feleségének üzenjük, ha nézi, hogy neki rossz lát, hogy ezzel viszi a gyereket is súlyba. Hát valami alap. Én egy picit irigykedem azért, mindegy. És a hangja is nagyon jó az apró kavicstól kívülről. Az egyébként a feleségnek biztos nagyon kellett. Igen, nem üvöltő, de azért úgy jelzésértékű. Igen. Picit túl torok. 102 hasonló, mint a tiéd. Talán 104 volt. Hát későn tudod kigyorsítani. Nagyon kellemes, egyensúlya van. Meg pont azt akartam, hogy nagyon tiszta köröd volt, vagy hogy mondjam, kívülről ilyen jó. Kicsit elcsúszkáltam, de... Főleg a másodikat, de majd meglátjuk. Nekem most darabosabb a Csabi köre egy picit. Első kör 49,263. 9 Összidő 1 perc 33,423. 9 és 1,4, tehát a második körötök már közelebb volt egymáshoz, úgyhogy marad a tied. Marad a tied, ami viszont nagyon jó. Csak minden SUV legyen ilyen. Ezt bírnám kérni. Ha lehetne kérni. Tehát ez a target. Vagy havazik, vagy korpás vagyok, ez a két opció lehet. Mindkettő. Havazik, köztroli. Az igazi megnyugtató. Havazik. Csabi, 9/10-et kaptál az első körön, és 1,4 lett a teljes különbség. Picit azt éreztem, hogy nálad ide-oda kapcsolgat a váltó, mintha ilyen nem lett volna annyira folyékony, mint a jövőre. Lehet. Én folyékony voltam, mert én váltottam. Ja, én automatában azért, mert kicsit ilyen dolgozós volt neki akkor. Igen, és nagyon mérő kellett gázt adnom, hogy aztán mire összeszedi magát. Igen. Nagyon mélyre. A rajt is olyan volt, hogy ilyen nem akarunk elindulni, majd 55 az övé, meg a semmiből lett 62. Igen, akkor... Egyébként milyen a körben? Egyébként nagyon jó, kemény a futóműve, néha egy picit ilyen ugrálós, akkor kicsit arrébb ugrál, de egyébként nagyon kis sportos, meg ez a hang az jót tesz neki, olyan kis morci lesz. Én arra jutottam, hogy bárcsak minden SUV ilyen lenne. Nem mindenkinek való egyébként ez azért úgy sportos, meg olyan kicsit nehezebb is a kormánya, legalábbis ilyen részmódban, tehát olyan sportos feelinget ad, nem biztos, hogy mindenki azt szeretné. Fie, a tulaj feleségének jó, én a Hát kezé lehet, valószínűleg ilyen sportosabb autókat szeret. Én továbbra is irigykedem, ezek voltunk mára. Köszönjük, hogy itt voltatok, de természetesen jövő héten is lesz Lap Timing, akkor is tartsatok majd velünk. Addig is Insta, Facebook, YouTube, TikTok, jövő héten itt leszünk, sziasztok! Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.